Wrocław przed Państwem kolejny raz. Artem Akimienkow from Poland. Akimienkow from Poland. Nyomrád félni, bezárja valamiért azt a bordáját, bezárja a könyökét. Oda kéne térdelni vagy felütni, valamiért bezárja azt a jobb könyökét. Oda. Lehet a bordájával van baj. Nem mozoghat nincs hátra. Nem mozoghat nincs hátra. Jó. 30 elve. Terheld a bal kezeddel. Felütés után a bal kezeddel, meg bal tér. Bal hordot is nézve. Nem lehet hátrakerni, szűkebben kell körbe. Ezzel nagyobb kisodró. Ezzel nagyobb kisodró. Azaz! Beszaladt a bal kéz! Ott van valami baj! Ott van valami baj! Új mögé! Bal kézzel a bal hordot is kéne kerni. Kezd el presszionálni a bal kezeddel. Oda! Tedd bele a vállat! A bal kezes ütészbe tedd bele a vállat! Oda! Meg megy oda! Egy tízmettel! Azaz! Terheld! Hozom körbe, és a bal hordot, a hondafél a bal hordot! Jó! Jó! Meg tudod csinálni! Le tudunk menni a döntőbe! Meg tudod csinálni! Jó! Jó! Neki jó! Valami baj van! Valami baj van! Egy 30! Oda-vissza! Oda-vissza! Lábics meg a gyomor is! Oda! Jó megy! Jó! Neki! Jó! Neki jó! Egy 10! Egy 10! Egy 10! Erős vége kell Meritonban! Erős vége kell Meritonban! Most jó! Most jó! Most jó! Jó, hogy vezetett a vállat! Hozom körbe! Jó! Jó, elbizonytalanodott! Elbizonytalanodott! Hozom körbe! 50! 50! 50! Jó! Több kell egy kicsit! Pierwsza runda tego półfinału za nami, teraz już za chwilę werdykt. Remis, a zatem dogrywka. Kolejne 2 minuty walki.
Czas na werdykt. Daj, daj, masz! Daj! A zatem będziemy mieć polski finał, proszę Państwa. Wielkie brawa dla Artema. Artem Akimienkow z awansem do finału. Ladies and gentlemen, so in the final,